Elszállt felette év 1000, s annyi eső nem mosta el. Eke még nem szántotta le, nem bírt az elmúlás vele. Az alacsony tanyák felett ma is feltűnő emelet. A nép azt mondja, kun halom. Lehet, hogy régi sírhalom. Lehet, hogy egy kán tetemén emelték annak idején. Ki tudja már a kán nevét? Hol vándorol már az a nép? Hol sátoroz már? Meg lehet, hogy visszahívta napkelet, vagy elkeverte napnyugat, sírhalom őrzi nyomukat. Az Alföldön, főként a vízfolyások magas partjain egykoron ezrével emelkedhettek ilyen és ezekhez hasonló temetkezési halmok, kurgánok. Vannak olyanok, amelyek nevesítettek, de számtalan olyan is akad, amelyek név nélkül őrzik mélyükben a több ezer éve ott nyugvó emberek földi maradványait. A régészeti lelőhelyeknek egy nagyon sajátos részét alkotják például a kurgánok, amelyek a terepen is, a tájban is nagyon jól azonosíthatók. Nem meglepő, hogy ehhez kapcsolódóan már a kezdetektől fogva is számos legenda, néphagyomány is kapcsolódik, és tulajdonképpen mondhatjuk azt, hogy 1000 éven át nyomon követték ezeknek a halmoknak a történetét, számon tartották ezeknek a halmoknak az eredetét, és valamilyen szinten minden korban nyilván tartották ezeket a halmokat, és különböző módon próbálták őket hasznosítani. A halmok között vannak olyanok, amelyek nagyon látványosak, nagyon könnyen azonosíthatóak. Itt Hajdunánás határában is számos ilyet tudunk felsorolni, mint például a fürhalom, a fekete halom, a nagyvidi halom. Ezek nagyon-nagyon látványosak. De hogyha nyakunkba vesszük a terepet és célirányosan próbálunk további topográfiai kutatásokat végezni a határban, akkor számos olyan apró, ma már tényleg lekopott, alig-alig észrevehető halmocskát vehetünk észre a tájban, amelyek eddig még semmilyen listán, semmilyen nyilvántartásban nem szerepelnek. Bár a sík alföldi tájban feltűnőek ezek a halmok, mégis a tudomány sokáig természetes képződményeknek tartotta őket. Kutatásuk sem túlságosan régen kezdődött, alig másfél évszázada. 19. század közepe tájékán komoly akadémiai vita folyt Magyarországon arról, erről volt egyébként egy székfoglaló, akadémiai székfoglaló is, a Szabó István professzor tartotta annak idején. Ő azt bizonygatta, hogy ezek a halmok, kunhalmoknak hívták akkor nyilván őket, ezek természetes képződmények is, ezeknek semmi közük nincs az emberi kéz munkájához. Azonban a magyar régészet úttörői, többek között a Rómer Flóris, akit ugye a magyar régészet atyjának is szokás hívni, őt rendkívüli módon izgatta ez a dolog, és hát biztatta az akkortájt régészettel foglalkozó kollégáit, és hát többen elkezdtek kurgánok ásatásával foglalkozni. Itt például Kelet-Magyarországon is az egyik első Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében a múzeum alapító Jósa András doktor volt, nálunk pedig Zoltai Lajos. És nagyon hamar kiderült, hogy ezek bizony valóban emberkéz munkája, és hát temetkezéseket rejtenek. A már említett és azóta is folyó kutatások bizonyították, ezeket a halmokat, kurgánokat döntő többségükben, amint egy 5000 esztendeje ideérkezett nomád, nagyállattartó népesség, a Jamnaja közösség emelte halottai számára. De mit is jelent a Jamnaja szó, és kik voltak ők,
és hogyan kerültek vidékünkre. Ez egy nagyon nagy történet, ami a Krisztus előtti 4. és 3. évezred táján kezdődött. Valóban itt az Alföld vidékén is megfigyelhetők ennek a nyomai. Az Alföldön, amit látunk itt, és hozzájuk ezek az úgynevezett jamnajákhoz, és majd erre visszatérek, hogy miért is nevezik őket így, azok a kunhalmok, kurgánok, nagy földhalmok, amik az Alföldön, a tájban is megjelennek, hogyha végigutazunk, és meg tudjuk ezeket tapasztalni, látni. A jamnaja szó, a jamna orosz szóból, a gödör szóból származik, és a jamnaja az a gödörsíros temetkezéseket jelzi, a jamnaja kultúra igazából. A jamnaják, hogyha így le akarjuk így rövidíteni, az egy népességnevet is jelenthet, illetve a közbeszédben könnyebben tudjuk használni, hogy a jamnaják jöttek. Nem a jamnaják jöttek, hanem ez a jamnaja kultúrához kapcsolódó közösségek, csoportok jelentek meg az Alföld területén, így ahogy mondom, Krisztus előtt 3000 táján, és alkották meg ezeket a földhalmokat, ami alá eltemették egy-egy gödörbe az elhunyt közösségi tagokat. Ha az ember ránéz a térképre, akkor látható, hogy ez az eurázsiai sztyeppöv, ami egészen északnyugat Kínától idáig, gyakorlatilag a Kárpát-medencéig húzódik, ennek a legnyugatabbi kis perifériája vagyunk, mondjuk így, a legnyugatabbi széle, és hát gyakorlatilag ezt az ökológiai adottságot használták ki. Ez az egyébként nomád állattartó közösség. Ezt onnan is tudjuk többek között, hogy hagyományos értelemben vett településeik nem voltak. Tehát, hogy a Magyarországon, sőt az egész Kárpát-medencében egyetlen egy olyan régészeti lelőhelyünk sincs, amire azt tudnánk mondani, hogy ez egy jamnaja település. Ez a nomád nagyállattartó népesség feltűnő méretű halmokat emelt halottai számára. A jamnaja közösségekre jellemző temetkezési rítus az úgy kezdődik, hogy mielőtt a halmot felépítenék, ásnak egy mély sírgödröt, ami ugye mélyen belevág az altalajba. Ezt a gödröt kibélelik állati bőrökkel, szörmékkel, gyékény takarókkal, néha szövött takarókkal, és erre fektetik a halottat. Nyilván ez egy bonyolult és összetett szertartás, ennek csak bizonyos elemeit látjuk a feltárások alapján, a régészeti leletek alapján, meg hát nyilván a síregyüttesek segítségével sikerül helyek közel rekonstruálni. Általában a halottakat fejjel nyugat felé, lábbal kelet felé tájolják, a lábuk fel van húzva, gyakran beszórják őket vörös okkerrel. Valószínűleg a sírba sok szerves anyag kerülhet, és ritkán, legalábbis itt a Kárpát-medencében ritkán helyeznek melléjük edényeket. Fémmellékletet is viszonylag ritkán találunk, de azért elő szokott fordulni. Néha hajékszereket, ezüstből vagy elektronból készült hajkarikákat, tört vagy nyélyukas csákány is került már elő. És akkor ezt a sírt gyakorlatilag nem földdel töltik ki, hanem a sírgödörnek a tetejét azt fával, fagerendákkal lefedik. És erre a gerendával lefedett sírgödörre kezdik el felhordani, ráhordani a közvetlen környezetből egy földhalmot. Bizonyos esetekben a kurgán tetejére még sztélét is helyeznek, ezek főleg Erdélyből ismerünk ilyen adatokat, már ha itt a Kárpát-medencét nézzük, Kelet-Európában nyilván több van ebből, tehát kb. Kifaragott sztélét, ami adott esetben a halottat szimbolizálja, de feltételezhetjük, hogy a kő mellett akár fából faragott sírjelek, kopjafák is lehettek, amiknek ugye nem maradt sajnos semmilyen nyoma. A laikus nézőben joggal merülhet fel a kérdés, akkor honnan tudják, hogy mely korhoz köthető az adott sír és az ott talált földi maradványok? Erre már a biorégészet, a korszerű genetikai kutatások adják meg a választ. Amivel mi leginkább foglalkozunk itt az Archeogenomikai Intézetben, az egykor élt embereknek a kapcsolatrendszere, tehát hogy mennyire álltak egymással rokonságban, mennyire voltak ők az ő
genetikai származásuk hasonló eredetre, vagy akár azonos eredetre visszavezethető, és ez pedig elvezet már minket a populáció genetika felé, tehát különböző csoportokat, közösségeket, populációkat vizsgálunk, és ők egymáshoz való viszonyrendszerüket próbáljuk megállapítani, tehát hogy két népcsoport vagy csoport például kapcsolatba került-e egymással, azonos területről származott-e, volt-e közöttük keveredés, tehát házasodtak-e egymással, ilyen kérdéseket vizsgálunk. A sejtmagban található DNS állomány, ez áll egyrészt ugye a testi kromoszómákból, illetve a nemi kromoszómákból, tehát az X és az Y-ból, és emellett, ami még hozzátartozik a teljes genomhoz, az a mitokondrium nevű sejtszervekben található mitokondriális DNS is, és amíg a mitokondriális DNS csak anyáról gyermekeire, és ott a lánygyerek adja tovább a gyermekeinek, tehát tényleg anyai vonalon öröklődik, addig a sejtmagban található Y-kromoszóma ugye apáról fiúra száll, tehát ez a másik vonal, és akkor ehhez képest a testi kromoszómák, amelyeket mi is vizsgálunk már, azok minden generációban az ivalsejtek képződésekor kereszteződnek, és így továbbadódik gyakorlatilag minden utódra egy készlet apától is, anyától is. A régészek munkáját ma már a legkorszerűbb társtudományok segítik. Az embertani, antropológiai és más egyéb vizsgálatok mellett meghatározó az archeogenetika szerepe. A nemzetközi és hazai archeogenetikai kutatások a jamnaják tekintetében igen megdöbbentő eredményeket hoztak az utóbbi bő egy évtizedben. Ez a mintegy 5000 éve ideérkező népesség fizikailag nagyjából a Duna vonalának mentén megállt, ám genetikai örökségük Európa szerte kimutatható. A jamnaja népességhez köthető genetikai állomány egészen rendkívüli és különleges volt itt a bronzkor hajnalán, Európában. Tehát megérkezett ide a Krisztus előtti 4. évezred végén, tehát a 4.-3. évezred fordulóján, és annyira markánsan különbözött az itt korábban a rézkor, illetve az újkőkor idején élt emberektől az a génállomány, amit ők behoztak, hogy ez nagyon jól nyomon követhető. Manapság leginkább Észak-Európában van meg, tehát ott élt túl. Felforgatta egyébként Európának ezt a genetikai térképét, azonban ez már nem közvetlenül a jamnajákhoz köthető, hanem volt egy úgynevezett zsinegdíszes kultúra, és annak a népessége az, ami aztán tovább adja, illetve velük egy időben létezett egy harangedényes kultúrához köthető régészeti komplexum, és az terjed úgy, hogy a genetikai állományt is terjeszti magával, és viszi egészen a Brit-szigetekre, illetve Ibéria területére is. Ez a genetikai mintázat mind a mai napig valamilyen módon megmutatkozik a mai emberiség genetikai mintázatában. Nyilván nem a teljes 8 milliárd emberében, de nagyon-nagyon nagy arányban kimutatható. A Brit-szigeteken találtak egy olyan érdekes történetet, hogy ugye mindannyiunk számára ismert Stonehenge története. A Krisztus előtti 2500 táján építették fel az ott élő, akkor még neolit újkőkori közösségeknek a tagjai, és akkor történt valami. Ugyanis a genetika azt mutatja, hogy ezt a Stonehenge-et felépítő népesség genetikailag teljesen megállt ott, és egy új népesség került be a Brit-szigetekre, és adta át ezt a genetikai mintázatát, és a Brit-szigeteken a népességnek a genetikai állománya ilyen szinten majdnem 90%-ban kicserélődött, és újra indult ennek a térségnek a története. A kurgánok az Alföld felbecsülhetetlen értékű műemlékei. Olyan monumentumok, amelyekhez történeti mondák, néphagyományok, hiedelmek fűződnek, s jó néhány esetben a népnyelv, helynevek, határnevek formájában őrzi a mai napig. Maguk a helynevek, és így ugye a halomnevek is az 1700-as évektől kezdődően adatolhatóak, amikor ugye ezeknek nyomát találjuk a történeti forrásokban. Vannak ugyan 15. századtól kezdődően is fennmaradt történeti források, urbáriumok, összeírások, de ezekben sajnálatos módon a helynevek nem említődnek.
Tehát összefoglalóan azt tudom elmondani, hogy a halomnevek és helynevek is 1700-as évektől kezdődően adatolhatóak. Egyetlen egy kivétel van egyébként, a királydomb, ugye, amit ma is a névhasználó királydombként említenek. Ez egy 1579-es oklevélben szerepel királydombja formában. Itt érdemes ugye arra gondolnunk, hogy ugye 2024, 1579, tehát egy jó 500 év távlatából is gyakorlatilag ugyanúgy nevezik ezt a kiemelkedést. És nyilvánvalóan nem is az 1500-as években keletkezett maga az elnevezés, hanem ettől jóval korábban. A helynevek kapcsán a leggyakoribb megnevezési mód az természetszerűleg az, hogy a helynek valamilyen sajátosságát tartalmazza a név. Tehát, hogy vagy azért kapta azt a nevet, mert olyan nagy, kicsi, hosszúkás, hosszú a formája, tehát vagy a formájáról, vagy a színéről kaphatta, vagy az ott található növényvilág, állatvilággal kapcsolatban. Tehát valamilyen sajátosság tükröződik ebben. Pásztorok világában Szent György naphoz számtalan babonás hiedelem fűződik, sok esetben éppen a halmokkal kapcsolatban. Állítólag a fekete halom is így kapta a nevét. Az ott legeltető pásztor az ugye elaludt, és egyszer csak megjelent Szent György napján egy ilyen láng, ami jelezte a pénznek a helyét, de aztán ez a láng elillant, és amikor újra ugye kiment a pásztor, és próbálta ugye ezt a kincset fellelni, akkor ugye egy ilyen úgymond pénzláng érte, és gyakorlatilag égési, tehát fekete foltok jelentek meg a bőrén, és sérüléseket szenvedett, tehát ilyesfajta történeteket lehet ugye összegyűjteni. Maga az, hogy ugye pénzt és kincset talál az ember, ez ugye épülhet arra a valós eseményre, hogy ugye ezek a halmok, kurgánok ugye nagyon gyakran rejtettek akár ugye temetkezéseket, akár középkori templomokat körülöttük temetővel, ahol valóban ugye a gazdálkodó ember akár a mindennapi tevékenysége során kincseket talált, és ugye egyfajta történetek kapcsolódtak ugye ezeknek a megtalálásához. Nagyon érdekes egyébként, hogy például a lyukas halomnak, hogyha megnézzük a történeti adatait, 1700-as évektől kezdődően vannak olyan határjárási okiratok vagy oklevelek, ahol például pénzes halomként is hivatkoznak erre, egyfajta ilyen vagylagos formában, hogy úgy is nevezték a lyukas halmot. Csillagfényes nyári estéken a pásztortüzek mellett számtalan babonás történet járta a halmokban elásott kincsekről, meg azok őrzőiről, a táltosokról, boszorkányokról. Máró Mátyás gulyás számadó a 2000-es évek elején saját élményéről mesélt, ami vele, meg az öreg Tömöri Jánossal esett meg, aki messze földön híres volt boszorkányos tudományáról. Hát a Tömöri az abban az öreg, mondom, azon boszorkányos, az volt. Mert az, mondom, hogy amikor kivehetünk, az körülhúzott az ostorra Gulyán, mikor beálltak Gulyán már megődni, azt nem ment el a marája. Pénzlángot lesni. Tetszettek elmenni? Hát az úgy történt, hogy már ugye az öreg, hát mi hozzá csak fattyúk voltunk, mert az, ami még örebbik pásztor, itt volt már a Máró család. Aztán azt mondta nekem, hogy felbízott, hogy valakinek azt mondja, elmenjünk estére a templom partra, van annak a terén egy kő. Oda leülünk, hogy majd meglessük, hogy majd az arany világít, mert meg van írva, hogy majd világít az arany. Hát nem az arany világít, hanem ilyen boszorkán mi jött. Hát, úgyhogy jött az embernek egy társadalom. Mikor oda az ember, akkor már eltűnt. De mi volt, hát ki tudja. Hát én láttam, meg majdnem a fejünkre jött. Mikor aztán vigyenek mindennek, azt mondja, na te láttad az aranyat, láttad, és te, meg kire elment mondjuk, hát ki beillem. Ezek a halmok valóságos időkapszulák, amelyek nem csak az oda temetett emberek földi maradványait, kultúrájuk emlékét őrzik, hanem minden fontos ismeretet létrehozásuk idejének jellemző természeti környezetéről is. 2013-ban Hajdunánás határában, a Zagolyában, ez a terület egyébként egy kőhajításnyira van a Szőke és Vidizuktól, egy jelentős nemzetközi kutatási projekt kezdődött, a Jamnaja Impact. Itt indult Hajdunánás határában, 2013-ban, akkor a
a projektet vezető Volker Heide professzor megkeresett bennünket, hogy mi lenne, hogyha az Alföldön kurgántemetkezést ásnánk, megfelelő kutatási területet keresnénk. Ugye ez volt az az időszak, amikor elkezdett terjedni, és egyre jobban elkezdtek érdeklődni a nyugat-európai kutatók is a Jamnaja etnikum iránt, az első keletről ide érkező nomád törzsek képviselői iránt, nem csak régészetileg, hanem genetikai szempontból is. És hát nyilván szükség volt arra, hogy az eddig kiásott Jamnaja temetkezéseken túl újabb temetkezéseket tárjunk fel, biztosítva ezzel annak a lehetőségét, hogy genetikai és egyéb biorégészeti vizsgálatokat végezzenek rajtuk. A Zagolyában feltárt halom talajtani szempontból is több érdekességet hozott, de mielőtt erre rátérnénk, nézzük meg, hogy általában mi mindent árulnak el ezek a halmok felépítésük rétegeiről, természeti környezetükről, magáról a talajról, amiből meghordták ezeket a kerekded, kisebb-nagyobb kurgánokat. 3 olyan dolog van ennek a környezetében, illetve magában a halomban, amit mindenféleképpen vizsgálni érdemes, vagy ami izgalmakat rejt, hogy így fogalmazzam meg. Egyrészt ugye eltemettek egy területet, egy talajtakarót, ami önmagában már nagyon izgalmas. Fölhordtak egy talajanyagot, ami szintén egy másik folyamaton esett át az év ezredek alatt, illetve hát van a környezetében egy talaj, ami pedig nem lett eltemetve, nem lett fölhordva, hanem a természetes folyamatokon keresztül fejlődött az elmúlt, tehát az építéstől eltelt több ezer évben. Minden olyan dolog, ami a környezetben, a tájban történik, az lenyomatot hagy a talajon. Tudniillik, a talajok lényegében ugye a különböző talajképző tényezők együtteseként fejlődnek, alakulnak ki. Hogyha most ezt a dolgot egy picit megfordítjuk, tehát ilyen inverz módon tekintünk erre az egészre, akkor azt mondhatjuk el, hogy ha a talaj a táj tükre, akkor egy eltemetett talaj, ami el van zárva a környezetétől, akkor az pedig az egykori tájnak a lenyomatát hordozza magán, vagy az egykori tájnak a környezeti tényezőit hordozza magán, mind morfológiájában, mind fizikai, kémiai, akár biológiai paraméterek formájában, mind pedig esetleg olyan rejtett mikro- és makromaradványok formájában, amelyek akkor keletkeztek, de ugye ott becsapdázódtak. Különböző mikro- és makromaradványok is rejtekeznek a talajban, amelyet egykori növények vagy állatok hagytak hátra. És ezeknek a növényi maradványoknak a vizsgálata azért rendkívül fontos, mert az egykori élőhelynek a természeti környezetéről szolgáltat valamilyen információt. A Zagolyán feltárt halom, az ETA 01-es halom alatt ott egy csernozium talajt tudtunk megfigyelni a maga teljes kifejlődésében és fejlettségében, ami azt jelenti, hogy a halom építésekor is, ahogy ma is, egy sztyeppei környezettel leírható, sztyeppei növényzettel leírható táj volt, ami a jamnaják számára ugye egy ideális élőhely, hogyha szabad így fogalmazni, hiszen az ő céljuk az volt, hogy a terelt és a meglévő állatállományuk számára jó legelőket, jó fűlegelőket tudjanak biztosítani, és az ugye hol máshol lenne meg, mint azokon a csernozium, azaz mezőségi talajokon, amelyek a mai napig is a legjobb termőképességgel rendelkeznek. Nem véletlenül, hogy az összes modernkori szántó is próbál ezekre a csernozium területekre fókuszálni. Ugye sikerült makroarcheobotanikai és mikroarcheobotanikai vizsgálatokat is végezni, tehát olyan növényi, nagyon pici maradványok és kicsit nagyobb maradványokat kigyűjteni a talajból, mert nem fúrtunk, hanem ugye a metszetfalba tudtunk nagyobb mennyiségű mintát gyűjteni, ami ezt a csernozium talajképzetést nagyon szépen alátámasztotta. Olyan fajoknak a maradványait is sikerült megtalálnunk, amelyek ma védettek. Például árvalányhajfajok, amelyek ugye ma a természeti oltalom alatt állnak, és jellemzően sztyeppékhez, csernozium talajhoz, löszös alapkőzeten képződött területekhez kapcsoljuk őket. Ezeknek a szenült maradványai is előkerültek a halom alatt lévő területről. Az első meghordás, vagy az első konstrukciós réteg, az gyakorlatilag egy az egyben a környezetben található, hol szikesedő, hol pedig inkább csernozium jellegű talajképződéssel leírható talajnak a feltalajába, tehát a felső 20-30 centiéből került meghordásra. Magyarán szóval nem mélyre nem egy gödröt ástak és abból építették a halmot, hanem lekaparták, összegyűjtötték a temetkezés környezetében lévő talajtakarót. És ami nagyon érdekes, hogy ezen egy színében és morfológiailag elváló réteget lehetett detektálni, amely egy világos színű volt.
Hogy ez direkt építették-e ilyenre, vagy pedig ez egy véletlen, azt nem tudjuk. Különböző ukrajnai területeken, ukrán területeken, illetve orosz területeken feltárt halmoknál találunk párhuzamot arra, és van olyan elmélet, amely szerint akár ez egy ilyen jelölés is lehetett, hogy lényegében akkor így világít a tájban a halom. Tehát, hogy megjelölik a halomnak a helyét azáltal, hogy egy ilyen világos színű üledékanyaggal fedik le. Az éppen maradt halmokon, ritka esetben ugyan, de megőrződött az ősi növényzet, különösen olyan fokozottan védett környezetben, mint például a Hortobágy. A hortobágyi tájban, a magasabb térszíneken, ugye a löszhátakon, ott a sztyeppvegetáció volt jellemző, és jellemzően a nagyobb árvízi utak, laposok mentén találhatók ugye a kunhalmok is, illetve az úgynevezett laponyagok, amik részben kunhalmokat is neveznek laponyagnak, de valamikor az azt is jelentette, ami az árvíz által összehordott ilyen túlzásokat, kis halmokat, amire aztán lehet, hogy temetkeztek is, így végül kunhalom lett belőle, vagy sírhalom lett belőle, de valójában ezek is egyfajta halmokként jelen voltak a tájban már akkor is. Több száz ilyen halom fordul elő, ugye a Nemzeti Park területén bő 200 halmot tartunk nyilván. Ezek olyan szempontból is értékesek, hogy valamikor, amikor ezeket építették, az épített halmoknál a környező lösztakaróból hordták össze a halmokat, ezáltal az akkor előforduló flórának a magbankja az megtalálható még az érintetlen halmok esetében mind a mai napig. Itt kiemelhető akár az árványhaj, vagy pedig a macskahere, amely olyan szempontból is fontos, hogy a fokozottan védett sztyepplepkének az egyetlen tápnövénye. Így ennek a fajnak az előfordulás is kötődik gyakorlatilag például a kunhalmokhoz is, mint kis reliktum élőhely foltokhoz gyakorlatilag. Ugye a tájban sok helyen már csak ezek a kunhalmok mutatnak eredeti löszvegetációt, ezért a védelmük az kiemelten fontos. Ha körbe tekintünk, akárcsak Hajdúnánas nagy kiterjedésű határában, feltűnik, hogy ezek a halmok bizonyos rendszerint épültek, egymástól nem túlságosan távol, mint egy sírmezőt vagy nagy kiterjedésű temetőt képezve, amelyeket a későbbi időkben számtalan kultúra népe használt hasonló célból. Sok esetben ezek kurgánmezőket alkotnak, tehát tulajdonképpen halmokból álló temetőről beszélhetünk bizonyos esetekben. Például a Vidizukban, ahol ugye az elmúlt években dolgoztunk, és ugye kurgánfeltárásra is került sor, ott például egy olyan kurgánmezőről beszélhetünk, a Zagolya és Vidizuk területéről, ami valamikor Krisztus előtt ilyen 3000 környékén indulhatott az első ilyen temetkezésekkel. Nyilván a visszatérő jamnaja nomád közösségek eltemettek ott az előző halmokhoz igazodva újabb elhunytakat, majd később az erre az évezredek során újra feltűnő hasonló állattartó közösségek is használták ezt. Létrehoztak egy szakrális teret, egy szakrális tájat, ami kifejezetten a szertartásokra, temetkezésekre szolgált, és aztán ezt hosszú évszázadokon keresztül ezt a különböző népcsoportok, akik megfordultak itt, ezt respektálták. Az egykoron itt élt és az újonnan érkező népek közötti érintkezés sok esetben járhatott kisebb-nagyobb konfliktusokkal. Bizonyítja ezt az a korai jamnaja pásztor is, akinek koponyája egy komoly harci sérülés nyomait viseli, róla bővebben hallhatnak majd a következő részben, vagy a Vidizukban fellelt nagyjából a 20-as éveiben járó jamnaja, akinek bordái között 2 nyílhegyet is találtak, azaz vélhetően erőszakos halált halt. Ezek a interakciók vagy találkozások a két közösség között nem feltétlenül és nem mindig békések voltak. Bizony voltak akár emberéletet követelő konfliktusos helyzetek is. Más szempontból viszont, hogy megmutassam a dolognak a másik oldalát, a két közösség minden bizonnyal keveredett egymással, biológiai értelemben is. Egy nagyon összetett kapcsolatrendszer kezdett ilyenkor, vagy ebben az időszakban kialakulni. Részben ennek tudható be az újonnan érkezett kelet-európaiaknak, hogy itt azért egy elég komoly átalakulási folyamat indul meg,
nem csak biológiai, genetikai értelemben, hanem társadalmi és kulturális szempontból is. Ez lesz majd az a folyamat, ami Krisztus előtt 2600-tól a Kárpát-medencében már beszélhetünk a bronzkorról. Tehát egy több száz éves időszakon keresztül zajlik az a folyamat, amelynek eredményeképpen a rézkor és a bronzkor közötti átalakulás megtörténik. A kurgánok nem csak az itt élt népek kultúrájának nyomait őrzik, hanem, mint fentebb elhangzott, több esetben az ősi vegetáció növényeit is. Ezért, amikor nagyon kivételes esetben engedélyezik egy-egy kurgán feltárását, hiszen egyébként törvényereje által védettek, a munkálatok végeztével megtörténik a helyreállítás is. Így volt ez a Vidi-Zugi ásatáskor is, amikor a helyreállítást követően a Hortobágyi Nemzeti Park szakemberei irányításával őshonos, főként csenkeszfélék magvait szórták szét, így is védve és megőrizve a táj természeti örökségét, ökoszisztémáját.